Boldog született Otto. Neked. Hello, sziasztok! Sziasztok! Keresünk vállalkozó szellemű embereket. Igen. Van itt egy haverunk, akinek lesz a születésnapja, és neki kéne jó kívánságokat küldeni. Meg bohóc. Ezzel a képpel. Igen. Cserébe adunk egy misztikus csomagot, 2 literes üveg, és nincs benne alkoholmentes cucc. Van rá valaki, aki ezt bevállalja? Igen. Na, az első. De felvesszük videóra, jó? Mert ebből videót csinálunk. Mit kell csinálni? Figyelj, csak annyit, hogy boldog születésnapot, te köcsög, vagy sok boldog születésnapot, és megpuszilod a képet, vagy valami ilyesmi, jó? Oké. Rábízunk, de hogy láss, hogy nem baszunk át. Hogy gyere, itt a jutalom, ez a tied. És akkor ezzel a képpel kell bohóckodni egy kicsit, egy pár percet, jó? És akkor ezt felvesszük, várjál, szólunk, hogyha mehet. Akkor mondhatom? Igen. Szia haver! Megrösszök boldog születésnapot kívánok! Fordítsd meg a üzét, Boldog képet. születésnapot kívánok neked! Fordítsd meg a marra. Jó, így, Legyél tökéletes. mindig boldog, és ne haragudj kérlek, hogy felköszöntetelek, mert nem ismerlek, de ahogy látlak, már akkor is már ismerő, tetszőképes vagy. Kérlek szépen, bocsánat, mégis boldog születésnapot kívánok. És legyél mindig boldog, mindig legyél boldog az egész életedben, jó? Tedd oda a szíved és simogasd meg. Kérlek. Így tedd oda és simogasd meg, hogy szeretünk. Szeretlek téged, drága barátom. Köszönjük szépen. Köszönjük. Parancsoljon, uram. Fölüdes? Hát, ilyen volt. Mehet. Szia drága szétestvérem! Üdvözöllek előben, egészségben, boldogságban az egész családoddal együtt a születésnapod alkalmából. Ne haragudjál meg, én nem ismerlek téged, te se ismersz engem, de én szerintem már találkoztunk. De a továbbiakban is kívánok neked nagyon jó erőt, egészséget és boldogságot az egész családban, ugye együtt születésnapod alkalmából. Morloplát! Köszönjük szépen, srácok, a szülinapos nevében is. További jó szórakozást és jó pihenést. Sziasztok, sziasztok! Nektek is további szép, Hello! nektek is további szép napot! Tessék! Köszönöm, boldog születésnapot kívánok neked, drága testvérem, sokáig éljél, és vigyázzál magadra, a családodra is. Egy puszit adsz neki? Persze. Na, nagyon szépen köszönjük az ünnepel nevében.